Erkély. Váj. Lés. Várum. A Korányinak köszönhetően elérhetővé váltak az álmaim. A színházban dolgozhatom, erre vágytam gyerekkorom óta. Ez nem csak egy iskola, hanem egy nagy család. Mindenki törődik a másikkal, és nem hagyjuk egymást az útszélén. Hatosztályos tagozaton vagyok, és sokkal jobban szeretek ide járni, mint az általános iskolába. Szíriából érkeztem ide, a Korányi Gimnáziumba, és örülök, hogy nyitott közösségre bekerültem. A mai modern világunkban az ember nyelvtudás nélkül semmire sem mehet. Én Korányiban 2 nyelvet is elsajátítottam. 1993-ban végeztem a Korányi Frigyes Gimnázium 2 nyelvű tagozatán. Azóta saját vállalkozásban készítek illusztrációkat, grafikákat, dekorációkat és falfestményeket. Jelenleg Tájföldön modellkedem, és itt a német, angol, idegen nyelvet nagyon jól tudom használni, és ez az utazás az iskola támogatása nélkül nem sikerülhetett volna. A Korányi indult el azon az úton, amelynek jelenlegi állomáson már több mint 10 éve nincsen, ahol az egyetem bioinformatika tanszékén nap mint nap érdekes utatásokban vettek. Miután leérettségiztem a Korányi 2 tannyelvű tagozatán, könnyen bekerültem az egyetemre 2 nyelvvizsgával a Tarsolyomban, aminek az elvégzése után azonnal sikerült munkába állnom. Mindez természetesen köszönhető annak az átfogó tudásnak is, amit a Korányiban sajátítottam.